Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk a Táncsics körút 19-es óvodában, és a Komázóra jöttünk, Halász András Nyitad intézményvezetővel beszélgetünk, szem mögöttünk már javában zajlik az óvónénik által a mese, gyerekek nagyon élvezik. Mi is ez a Komázó ünnepség? A Komázó, mivel mi a művészeti programmal dolgozunk, mi fölvettük ezelőtt 15 évvel, hogy minden májusban három művészeti óvoda összejön egy délelőtt, elhozzák a vendégóvodák a nagycsoportosaikat, nekünk a 140 gyerekünk az itt van, és egy közös délelőtöt tartunk. Ennek az a lényege, hogy olyan programot szeretnénk a gyerekeknek nyújtani, ami művészi érték, tehát mesélünk, zenélünk, hangszeres előadások vannak, aztán pedig egy nagyon jó hangulatú közös délelőtt, ahol minden óvoda hoz valamilyen kézműves tevékenységet, és akkor valamennyi gyermek körbe mehet, elkészítheti a kis meglepetéseit, aztán délben, amikor fáradtan hazamennek az óvodájukba, akkor elviszik magukkal, és ez a délelőtt, ez minden évben másik óvodában történik. Tehát van, amikor a Jókai úti óvodába megyünk, Csokonai úti óvodába, illetve három évente kerül ránk a sor. Mi lesz most a meglepetés? Tehát van-e valami meglepetés? Tudjuk-e, hogy milyen programmal készült a másik két óvoda? Annyit tudunk, hogy a saját óvodánk mivel készült. A saját óvodánk az egyik csoportunknál sorversenyek lesznek, tehát ilyen testnevelési játékokat ajánlanak a gyerekeknek az óvónénik. Egy másik csoportnál agyagozni lehet majd a gyerekeknek, tehát kaptunk agyagot, és akkor különböző kis dolgokat készíthetnek, amit elvisznek magukkal. A harmadik asztalnál pedig kis pillangókat lehet készíteni a tavaszhoz kapcsolódóan. Amit láttam a másik két óvodánál meglepetésként, amit hoztak ők, és valószínű, hogy vagy hajtogatni, vagy nyírni fognak, mert ők is hurkapálcával, színes lapokkal érkeztek, de az mindig titok, tehát azt mi előre nem tudjuk. De nekem nagyon tetszik ez is, hogy egyenpólóban vannak, tehát ez is jelképező, hogy melyik óvoda, melyik csoportja. Nem tudom, ezt hogyan sikerült megvalósítani, és nagyon kis aranyos emblémája van minden csoportnak. Hát ezt a szülőknek köszönhetjük, ugyanis minden évben felvetjük a szülőknek kis csoportban, vagy legkésőbb középsőben, hogy szeretnénk a gyerekeknek egy egyenpólót, hogyha megyünk bárhová sétálni, kirándulni, vagy ilyen rendezvényeink vannak, akkor hagy lássuk, hogy összetartozunk, tehát a közösség érzését egy kicsit erősítjük a gyerekekbe is, és egy kicsit egyöntetőek legyünk, és ebben mindig partnerek, tehát valamennyi csoportunknak a két kis csoport kivételével, hiszen ők még picik, ők majd jövőre készítik el, megvan a saját pólójuk, a csoportjuk neve van rajta, illetve a csoportjuk logója. És akkor ilyen rendezvények alkalmából fölvesszük, illetve ha kirándulni megyünk, vagy olyan rendezvényre megyünk, ahova másik óvodába megyünk el, akkor ebbe a pólóba visszük a gyerekeket. Itt hallottunk egy kis kórus előadást is, és olyan aranyos volt itt az egyik kisfiú, hogy vége lett, beszólt eléggé hangosan, hogy ügyes voltál, óvónéni. Azt hiszem, hogy ez a legnagyobb elismerés. Igen, nekünk számunkra ez a legnagyobb elismerés, amikor a gyerekek szívesen hallgatják, illetve amikor a mese után majd úgy viszik haza, hogy óvónénik játszottak nekik meglepetést, és ez megmarad a kis szívükbe, lelkükbe, és erre emlékezni fognak, én úgy gondolom, nagyon sokáig. És hát én gondolom, hogy a következő napokban azért még vissza fognak térni csoportfoglalkozásokon, esetleg rajzolnak, megbeszélik, hogy kinek milyen élményt jelentett ez a mai nap. Természetesen csoportonként is, és amikor kint vagyunk az udvaron, akkor itt óvoda szinten is előkerül majd ugyanez a téma, és akkor a gyerekek szokták kérni, hogy vagy rajzoljuk le, vagy játsszuk el azt a játékot, amit ott játszottunk, és közben már ugye készülünk a következő nagy rendezvényünkre, ami szintén az egész óvodát megmozgatja majd. És ez mi lesz pontosan? Ez május 23-án a Pünkösd. Nálunk hagyomány ugye ebben a programban, a művészeti programban, hogy mi a Pünkösddel zárjuk le az évet a kis csoportosoknál, középsősöknél, és ott egy nagy rendezvényt a szülőkkel közösen. Tehát a szülők jönnek a gyerekeikhez, középsősök pünkösdi műsorral kedveskednek, aztán pedig valamennyi csoportunk gyermekei és szülei itt vannak az udvaron, együtt beszélgetünk, kézműveskedünk, eszünk, iszunk, lezárjuk az évet. Én akkor azt kívánom, hogy akkor is hasonló idő legyen, nem most el azt az eső, és hát azt, hogy minden gyermek nagyon sok élménnyel menjen ma innen haza. Én is bízom benne, hogy ez így történik, és nagyon-nagyon igyekszünk mindent megtenni, hogy élményekbe gazdag délelőttjük legyen, és köszönöm szépen. És köszönjük szépen.